köszönjük szépen szponzorai nevébe is. Sajnos rohanó világban élünk, úgyhogy folytatni kell a napot. Délelőtt remélem, hogy nagyon jól szórakoztam. Délután hasonlóképpen jól fogunk szórakozni. Délelőtt elméleti részek voltak, most megpróbáljuk ezt egy kicsit a gyakorlatba átültetni. Remélem mindenki oda jött, ahova készült ez a sport és üzleti szekció. Tudományos rész egyébként a szomszédba helyezkedik el. Itt is lesz szó tudományról, csak egy kicsit üzletiesebb formában. Megpróbáljuk apró pénzre váltani azokat a elméleti részeket, amit délelőtt elhangzottak. Legelső előadónk, szerintem be se kell mutatnom, egyébként vitám mellettem. Egy világ és Európa bajnok úszó. Szerintem mindannyiunk büszkesége, nem hiszem, hogy van a teremben, aki még nem oldította volna rejtetlen magát tévéközön. Lacival abban maradtunk, hogy nem előadást fog tartani, hanem beszélgetünk egy kicsit. Szeretném, hogy valaki interaktívá tenni ezt a beszélgetést. Én készültem néhány kérdéssel, de ha valakinek van melyik közben kérdése, akkor azt megbeszéljük, hogy hogyan teszi fel. Annyi megkötésünk van, hogy nagyon köszönjük Lacinak, hogy eljött, de nagyon-nagyon kötött az edzés programja. Neki fél háromkor már medencébe kell lenni. Úgyhogy szeretettel köszöntelek a szívünkben, légy kedves. Nem tudom, hogy mennyire látszik. Ajánlottak nekünk itt két bárszéket, de én bárszéken ember csak gitározni meg inni láttam. Laci nem viszik, én nem tudok gitározni. Laci, az első kérdésem az az lenne, hogy megnéztem a honlapodat, egyébként kiváló, nagyon tetszik, viszont valami nagyon szöget ütött a fejembe, hogy írod magadról azt, hogy aszmás kisfiú voltál. Aztán volt egy nagyon komoly térsérülése. Aztán ott én előtt vért egy baleset, eltörted a lábad, nem működtek. Ennek ellenére nem tudom, ki tudja, Aténban úszott egy negyedik helyet, úszott egy hatodik helyet, megúszott egy bronzérmet, frissen műtve. Én arra lennék kíváncsi, hogy tehát más embert ez már régen tárgyalított volna az úszástól, sőt, a járástól is. Minek köszönhető az, hogy te ilyen gyorsan tapráltál, és ilyen eredményt utána hozzáadtál? Sok szeretettel köszöntök mindenkit. Hát igazából ez ott belülről nem ilyen egyértelmű, hogy most megyek-e tovább, vagy itt feladom. Egyszerűen, amikor például jött a sérülés, akkor is Athén előtt úgy gondoltam, hogy minél hamarabb vissza tudja kerülni az edzésbe, és minél inkább a versenyzésre tudja központosítani. Akkor az a szereplés számomra csalódás volt, így is, hogy harmadik, negyedik, meg hatodik lettem. Én úgy éreztem, hogy ennél többre lehetek képes, tehát ott a körülményben ennyi sikerült kihozzon magamból. Igazából nem éreztem azt, hogy nekem itt fel kéne adnom. Végig az volt bennem, hogy menni kell tovább, hiszen vannak céljaim, vannak kitűzött olyan gondolataim, amiket el szeretnék élni, úgyhogy természetes volt, hogy mindig is megyek tovább akármilyen negatív behatásért a pályafutásom során, amiből így visszagondolva azért volt elég sok, mert nem úgy kell elképzelni egy sportoló életét, hogy mindig csak ő a legjobb, és minden körülmények között ő jön ki győztesen a vízből. Fiatal koromban nagyon sokszor volt az, hogy második, harmadik, vagy gyengébb helyezést értem, mert mindig volt egy nagy ellenfelem, akivel próbáltam harcolni az elsőségért, és én úgy emlékszem, hogy általában én maradtam alul, bár azért azt hozzákértem, hogy volt egy-két olyan kulcsfontosságú verseny, vagy amit annak gondoltam, amikor szerencsére nekem jött ki a lépés, és szerintem ez is adott erőt a továbbiakra, mert mindig bíztam abban, hogy én egyszer nagyobb lehetek. Tehát az edzéseket is mindig próbáltam a lehető legjobb tudásom szerint elvégezni, és akkor is azt éreztem, hogy hiába lettem második vagy harmadik a versenyen, én még egyszer majd biztos, hogy jobb leszek. És valahogy ez a hit, ez a
önbizalom, ez az edzésbe vetett hit végig kísérte a fiatalabb éveimet. Mert hogy most az idősebb éveidnél tartasz. Szeretnék újra 30 éves lenni. Gyorsan kiszámoltam, 12 éve vagy a világérban a lábban. 12 éve folyamatosan hozod a jobb eredményeket. Mi a titkod? Hát pontosan titkot én nem tudok elárulni, mert igazából én sem tudom. Annyi a dolognak lényeg, hogy mindig imádom az úszást, és még mindig szeretem a vizet, az edzéseket, hiába fárasztom néha, hiába érzem úgy, hogy most inkább otthon szívesebben aludnék sem, mint hogy most edzésen menjek, de egyszerűen szeretem, és én mindig érzek elég motivációt arra, hogy tovább menjek, csináljam, mert a fő célom, amit nem értem el, az az olimpia aranyérem. Úgy érzem, hogy ez még nincs meg, és emiatt egy ilyen űrt érzek magamban, amit még meg kell próbálnom még egyszer elérni. És ezért is edzek nap mint nap, hogy ez a célom összejövessen. Meg én azt gondolom, hogy a köztes időben pedig azért zajlik a munka, hogy sikerélményeket töltődjek fel, amit majd a nagy versenyen, jelen esetben, amikor az olimpián majd plusz energiává tudom lefordítani, plusz magabiztosságot. Tehát nagyon fontos az, hogy úgy tudjak oda menni a versenyre, hogy a lehető legmagabiztosabb vagyok, és a leginkább hiszek magamba. Úgy érzem, hogy ez nem mindig biztos, hogy az elmúlt 12 évben sikerült. Volt egy-két olyan verseny, ahol úgy álltam fel, hogy nem hittem eléggé magamba, ahol ott bennem volt az eredmény. De én azt gondolom, hogy ha valaki elszánt és hisz önmagába és elvégzi azt a munkát, amit el kell végeznie, akkor annak meg lesz az eredménye. Csak ezt el is kell tudni hinni. Cserélhetjük ezt a mikrofontot, kettő van, de ez egy barátság is. Említettük az olimpiai aranyat, hogy az még nincs meg. Rio jövőre ez meg lesz. Azon kívül mindent megnyertél lényegében. Tudom, hogy mindenki megkérdezi tőled, de mondd el nekünk is, hogy melyik te vagy a legbüszkébb, amit idáig megnyertél, és miért? Igazából azt kell mondjam, hogy egyet nem tudnék kiemelni. Egyetlen egy érvemet, egyetlen egy helyezés, vagy versenyemet sem. Voltak nagyon emlékezetes pillanatok. Gondolok itt a hazai rendezési Európa-bajnokságokra. Vagy ugye 2008-ban a pekingi olimpiára a 3 ezüstérmet nyertem, az egy fantasztikus verseny volt számomra, minden nagyon jól sikerült. De önmagában egyik számra, egyik versenyre sem mondanám azt, hogy ez volt a pályafutásom csúcsa, vagy ezt emelném ki, hiszen mindegyikre nagyon sokat kellett edzenem, küzdenem, és nem csak amelyik jól sikerült, hanem ami esetleg nem úgy sikerült, csalódást okozott nekem, hiszen azért is rengeteget dolgoztam, és abból is próbáltam leszűrni a megfelelő tanulságokat. Úgyhogy én nem emelnék így ki semmit. Az egész pályafutásomban az összes versenyzéshez rengeteg munkára és erőfeszítésre volt szükség. Úgyhogy remélem még lesz jó pár olyan verseny, ami után tudom, hogy nem tudnék egyet kiemelni. Inkább legyen nagyon sok jó eredmény, és ne itt legyen választani. Köszönöm szépen. Üzleti szekcióban vagyunk, van itt egy jó pár, nagyon sikeres vállalatnak a vezetője, igazgatója. Az ő nevükben is szeretnék tanácsot kérni tőled, hogy az a kifejezés, hogy coach, az ugye a sport életből jön. Gondolom számodra az edző a coach, vállalatoknál a vállalatok vezetői, a coachok, és hát az ő feladatuk az, hogy minden jobb teljesítményt hozzanak ki a munkatársaikból. Szerinted mi múlik egy edző? Hát én most éppen egy edzőváltásról voltam, januárból edzőhöz mentem edzeni. Igazából amiért én például most új edzőt kerestem, az az, hogy úgy éreztem, hogy egy másfajta munkára van szükségem, egy másfajta szemléletre, egy másfajta gondolkodásmódra,
és gyakorlatilag hát azt kell mondjam, hogy akkor számba vettem az edzőket, hogy kivel tudnék vagy dolgozhatnék együtt, akkor nem sokan voltak a listán. Ami nem tudom, hogy egyfelől a túlzott elvárásaim miatt, vagy más szakmai szempontok miatt, de nem voltak sokan, de viszont én azt is megfogalmaztam magamban, hogy én úgy szeretnék lemenni edzeni, hogy nekem ne kelljen az edzéssel önmagával foglalkozni. Az utóbbi években én elég sokat agyaltam, gondolkodtam azon, hogy az edzésen mit lehetne jobbá tenni, mit lehetne javítani, hogy lehetne még hatékonyabb edzéseket úszni, csak ígérre rájöttem, hogy én ebbe elfáradtam. Nekem nem az a dolgom, hogy az edzésen gondolkodjak, nekem az a dolgom, hogy ezt végrehajtsam. Maximum annyi a feladatom, hogy az edzés végrehajtása közben információkat közöljek az edzővel, hogy mi az, amit jónak érzek, mi az, ami még nem passzol, mi az, amit úgy érzek, hogy esetleg nem olyan hatást érünk el vele, amit szeretnénk. Ezek nagyon fontosak, hogy ezeket meg tudjuk beszélni és vissza tudjuk jelezni. De az edzőnek az a szerepe, szerintem összességében, hogy kijelölje az utat, a felkészülés útját, és ami még nagyon fontos, amit most vettem észre, hogy az edzőnek 1000%-ig bíznia kell mind önmagába, mind az edzés munkájába, mind a versenyzőjébe. Tehát nagyon fontos már, ha az edzővel egy szemennyi kétség is van a felől, hogy nem biztos, hogy ez a legjobb edzés, amit csináljuk, ha fel vagy a felkészülés nem úgy alakult, hogy szerettük volna, azt szerintem rögtön megérezzük a versenyen, vagy a verseny előtt, és a versenyre már nem tudunk teljes magabiztossággal oda menni. Úgyhogy ez nagyon fontos, hogy szerintem egy edzőnek hinnie kell abból, hogy amit ő csinál, az a lehető legjobb a versenyzőnek. És fordítva, a versenyzőnek is hinnie kell abba, hogy amit az edző szeretne vele csinálni, az neki a legjobb. A klubon esetleg múlik valami? A klub olyan szempontból szerintem nagyon fontos, hogy ugye hiába az úszás egyéni sport, az egyedül úszni az felettébb unalmas is tud lenni, és olyan nem inspiráló. Nagyon fontos szerintem, hogy csapatba lehessen azért edzeni. Én fiatalokkal úszom most, és az már, hogy ott vannak mellettem a medencében, már nagyon sokat jelent. Meg nagyon fontos a klub szempontjából, hogy az egy biztos háttér legyen a versenyzőknek, edzőknek. Ne azon kelljen gondolkodni, hogy most beengednek az úszodába, meg ki van-e fizetve mondjuk a pályabérlés vagy sem. Azért anyagi juttatásokat is biztosítani kell tudni, felszereléseket venni, a versenyekre a nevezéseket megcsinálni. És rengeteg még olyan fajta dolog van, amit mondjuk a szövetség és a klub közt kell egyfajta párbeszédet csinálni, amit én jelzek a klub felé, mint versenyző, hogy ezt jó lenne, ha tisztáznák, vagy elintéznék, vagy bármi ilyesmi. És ez is nagyon fontos, hogy a klub ilyen szempontból is le tudja venni a terheket mind az edző, mind a versenyző válláról. Az üzleti életbe majdnem, sőt minden vállalatnak, minden gyárnak van egy konkurense. És most lehet, hogy kényelmetlen kérdést teszek fel. Neked is van egy nagy konkurensed, egy nagy riválisod. Úsztál 3 ezüstöt, de lehet, hogy úszhattál volna 3 aranyat. Michael Phelps. Két kérdésem is lenne. Miben más az amerikai edzés? Mert azt nem akarom elhinni, hogy ő ennyivel jobb lenne nálad. És szerinted edzés során a fizikai edzésre, vagy a mentális edzésre kell nagyobb figyelmet fordítani? Tehát erre a kérdésre, hogy Michael Phelps meg ellenfelek, nem biztos, hogy én olyan választ adok, amit mindenki vár. Én azt mondom, hogy nagyon jó, hogy Michael Phelps volt, van, és még szerintem lesz is, mert én azt vettem észre, hogy amikor ő megjelent az úszósport élvonalában, ő hát egy irányt mutatott mindenkinek, hogy mi lenne az a szint, amit el kéne érni ahhoz, hogy őt le lehessen győzni. És ezáltal ő inspirálta az úszókat, többek közt engem is. És amikor ilyen kijelentést, vagy ilyen kérdést teszünk fel, hogy ha ő nincs, akkor én 3-szoros aranyérmes vagyok, akkor én erre mindig azt szoktam mondani, hogy ha Michael Phelps nincs, akkor lehet, hogy én se vagyok, mert
mert teljesen más lenne az úszósport, és én se ismerném fel azt, hogy ki lehet sokkal jobban tolni a határokat, a számoknak az idejét lejjebb lehet vinni, másképp lehet úszni más formába. Tehát én azt mondom, hogy az mindig jó, hogyha van egy ellenfél, aki néha egy kicsivel jobb nálad, néha talán nem, mert ez mindenképpen előre visz. És hogy miben más Amerikában az edzésmunka, erre nem tudok 100%-ig választ adni, de én azt gondolom, hogy egy kicsit maga az edzésnek a hangulata is más. Amerikában nem azt várják el a fiatal gyerektől, hogy 15 évesen már a világ legjobbja legyen, hanem ott van egyfajta kifutási idő, és megvárják, még beérnek az emberek. Nem az van, hogy 18 évesen valaki úgy érzi, hogy már annyit úsztam, hogy már a víz puszta említésétől is rosszul vagyok, hanem ott épp fordítva van, szerintem akkor kezdik el igazán megszeretni az egészet. És ott van például Ryan Lochte, a másik nagyon amerikai, aki egy évvel idősebb nálam, de konkrétan 2004-ben még 200 vegyesen egy pár századdal volt előttem, 2005-ben még nem tudott 400 vegyesen rendesen úszni, mert nem volt meg az a felkészültségi szintje, de viszont már 2007-ben viszont már 400 vegyesen is remek eredményeket ért el. Tehát ő fokozatosan fejlődött, és nem az volt, hogy 15 évesen kiégett, hanem még most is 30-on felül is úszik. Tehát ez nagyon fontos, hogy másfajta megközelítése van, másfajta szemlélete. Attól még ugyanolyan keményen edzenek, csak szerintem sokkal jobb hangulatban és kevésbé feszélyezve csinálják ezt. És talán most az új edzővel ez így működik nálad is? Igen. Térjünk vissza a sikereidre. Meg szoktad te ünnepelni magad? És ha igen, akkor adsz magadnak valami jutalmat, hogy Laci, jó voltál? Nagyon érdekes kérdés nekem. Igazából addig tart a verseny, amíg megérintjük a falat, és amikor elsőnek érek a célba, akkor az nekem az a fantasztikus érzés, az a legnagyobb érzés, amikor fáradtan ott vagyok a célba, és látom az egyest a táblán a nevem mellett. Utána ugye jön az eredményhirdetés, az még egy fajta ünneplés. Én azt gondolom, hogy utána szoktunk-e ünnepelni, egy kicsit szoktunk, igen, de talán nem annyira, mint amit az emberek gondolnának, hogy felvonulást rendezünk az utcán, vagy bármi ilyesmi, hanem én mondjuk a magam rész azt tudom mondani, hogy inkább belül örülök, és egyfajta elégedettség van rajtam, hogy amit elvégeztem munkát, azt a versenyt meg tudtam mutatni. Lehet, hogy néha egy kicsit több ünneplésre is szükség lenne, hogy tényleg az összes feszültséget ki tudjam adni magamból, de nekem tényleg az számít, amikor elsőként érinthetem meg a falat. Az a legnagyobb ünneplés, amikor leolvasom a tábláról az egyest a nevem mellett. Hát úgy legyen, hogy Rióban ott legyen az egyes a neved mellett, és halljuk a himnuszt. Kolléganőmet kérdezem, mennyi időnk van még, hogy a közönségnek jut-e esetleg kérdésre idő? Laci, hogy van időd még? Szerintem egy-két kérdést adok, hogyha esetleg van. Akkor egy-két kérdés erejéig adom a mikrofont. Látod-e magad 20 év távlatában, és ha igen, akkor hogyan, miként, mit csinálsz akkor? Hát igazából még nem tudom elképzelni, hogy mit fog csinálni. Egyelőre még műszaki menedzsernek tanulok, lassan a diploma dolgozatomat írom, de hogy mit fog 20 év múlva csinálni, hát ez egy nagyon nehéz kérdés, fogos kérdés. Most úgy gondolok magamra, mint aki otthon fog ülni, és egész nap semmit nem csinál, de azt gondolom, hogy ez nem lesz egy járható út, és én is szerintem hamar beleunnék, ez csak most egy csábító opció, úgyhogy meglátjuk, valamit biztos csinálni fog, mert hát a semmit tevés is azért le tudja építeni az embert. Az egy más reklám. Köszönöm.
Nekem egy olyan kérdésem lenne, hogy amikor mondjuk elindulsz az olimpiai bajnokságon, és másodiknak csapsz be, és közben megnyertél mondjuk világbajnokságot, Európa bajnokságot, és említetted, hogy a nagy cél még ott van, amiért küzdesz, viszont ez egy 4 éves távlat. Tehát, hogy mi az, ami miatt te újra tudsz kezdeni, mi az, amivel a szürke hétköznapokon át tudsz vergődni, és mi az, ami téged mondjuk motivál, amikor eltelt 1 év, és még van 3, és unalmas, és föl kell kelni, és este le kell menni újra az uszodába, és a számtalan kilométereket úszni kell. Szóval, hogy mi az, ami téged átvisz ezen a mérhetetlen, nem tudom máshogy megfogalmazni, mint hogy szürke hétköznapi áradaton. Köszönöm. Hát igazából nagyon egyszerű erre a kérdésre válaszolni. Itt az utóbbi időben én úgy éreztem, hogy ami versenyeket úsztam, csináltam, azok viszonylag jól sikerültek, de óriási hiányérzetem van, és nagyon sok versenyről úgy jöttem ki, hogy éreztem, hogy én ennél többre is képes lehetek, csak valamiért nem tudtam ezt kihozni magamból. Én akkor vagyok elégedett, ha úgy jövök ki a medencéből, hogy megúsztam mondjuk a legjobb időmet, és tudom, hogy ennél többre ilyen körülmények közt nem vagyok képes. De az utóbbi 2-3 évben az ilyen nagyobb versenyekről úgy jöttem ki a medencéből, hogy azt éreztem, hogy szép-szép, amit úsztam, de én ennél sokkal többre is képes lehetek. Tehát ez az, ami engem évről évre előre visz, hogy folyamatosan azt éreztem, hogy nem adtam ki magamból mindent. Egy utolsó, nagyon rövid kérdés. Igen, fiatalokkal úszom együtt. Próbálok egy kicsit átadni az én szemléletemből, az én világomból. Néha szoktam egy-két tanácsot is adni, de nem szeretném, hogy azt érezzék, hogy rá akarom magamat erőszakolni rájuk, és mindenféle okosságokkal tömni a fejüket. Szerintem azt megteszik mások is helyettem. Úgyhogy inkább csak egy-két meglátást itt tolmácsolok feléjük. És én szeretném azt, hogy ők is megérezzék azt, hogy esetleg amit én tudok, vagy én másképp csinálok, az miért jó. Tehát nem azért jó, mert én mondom, hanem mert gyakorlati haszna van. Én nagyon fontos, hogy szerintem ne érezze senki, úgyhogy én is akár prédikálok ott neki, hogy kell kidelfinezni, vagy hogy kell a fordulót megcsinálni, vagy magát az úszást, hanem egy-két olyan tanácsot adok, amit látok, hogy másképp kéne csinálni. Laci, nagyon szépen köszönjük. További sok sikert kívánunk. Köszönöm, hogy eljöttek. Köszi szépen. Hát férfinak nem illik virágot férfitől, de ne érts félre. Köszönöm szépen, jó. Köszönöm. Köszönjük további szépen. Szépen.